Püspökladányi farkas. 11 évet éltünk kint a határban, jóval Püspökladány dűlőútjai mögött, ott, ahol már csak a végtelen szántóföldek, a nádas csatornák és a széltől görnyedt fűzfák uralják a tájat. A mi tanyánk öreg vályogház volt, egy csikorgó gémeskúttal, roskadozó istállóval és pár hektár földdel. Aki járt már ilyen vidéken, tudja, milyen az, amikor este a szél végigfut a kukoricásokon, mintha a föld maga suttogna. A feleségem, Marika és a 2 gyerekünk, Sanyika és Juliska szerették a nyugalmat. Volt 3 tehenünk, néhány tyúk, 2 kecske, és a kertben krumpli, hagyma, répa. Hétköznaponként csak a szél és a madarak hangja hallatszott. Ha valami kellett a városból, a ladanivával hetente egyszer bementem. A legközelebbi szomszéd, Varga Pista bácsi, közel 70 volt már. Szikkadt, inas ember, aki egész életét a határban töltötte. Sokat mesélt a régi időkről, lidércekről, farkasokról és babonákról, de mi csak mosolyogtunk rajta. A farkasokat például már évtizedek óta nem látta senki errefelé, legalábbis így mondták. Évekig békésen éltünk. Aztán egy téli éjszakán minden megváltozott. Az első nyugtalan éj. Aznap este én még fenn voltam a konyhában, olvastam a petróleumlámpa fényénél. Kint dermed hideg, csillagos ég, a hó ropogott a szélben. Egyszer csak furcsa zajt hallottam. Az istálló felől bőgés, a tyúkok riadkotkodácsolása. Felvettem a kabátot, a csizmát, és kiléptem a hidegbe. A tehenek mind a karám sarkába szorultak, remegtek. Körbenéztem a hóval borított udvaron, de nem láttam semmit. Már épp visszamentem volna, amikor meghallottam azt a hangot. Nem kutyaugatás volt, nem is farkasüvöltés. Egy mély, torokhangú, hosszú vonyítás, amely valahogy emberi árnyalatot hordozott. Megfagyott a vér az ereimben. Átfutott az agyamon. Talán valami nagy kutya, de a hang, az valami egészen más volt. Visszamentem a házba, bezártam az ajtót, és igyekeztem elfelejteni az egészet. A nyomok. Másnap reggel a hóban furcsa nyomokra lettem figyelmes. Nem voltak tisztán állatiak, mintha emberi láb és állati mancs keveréke hagyta volna őket. Hosszú ujjlenyomatok, végükön karmokkal. A nyomok az udvaron végigfutottak, aztán eltűntek a hátsó nádasban. Marika elsápadt. Ez mi lehet? Kérdezte halkan. Biztosan csak kutya, mondtam, de magam sem hittem el. Aznap átmentem Pista bácsihoz. Az öreg a kályha mellett pipázott, amikor elmeséltem neki az éjjeli zajokat és a nyomokat. Komoran bólintott. Fiam, ez vérfarkas lehetett. Ne tréfáljon, Pista bácsi, próbáltam nevetni. Olyan nincs. Itt a határban van minden, ami elfér a sötétben, felelte. Az öregek mesélték, ha emberi a nyom, de állati a láb, ott vérfarkas jár, és csak teli hódkor jön elő. A szavai beleégtek az elmémbe, de próbáltam elhessegetni a gondolatot. Az éjszakai látogató. Pár nap múlva teli hold lett. Éjfél után arra ébredtem, hogy a kutyánk, Morzsa, nyuszít az ágy alatt. A ház körül ropogott a hó, lassan, komótosan. Valami járt odakint. Felkeltem, a puskát a kezembe vettem, és az ablakhoz lopóztam. Ott állt. Az udvar végében, félig a diófa árnyékában egy sötét, nagytestű lény, félig felegyenesedve állt, félig előredőlve. Hosszú karjai majdnem a földig értek. A szőr sűrű és fekete, a szemei pedig sárgán, parázslóan fénylettek. Megdermedtem. A lény rám nézett, majd lassan hátrált és eltűnt a nádas irányába. Az éjszaka hátralévő részét ébren töltöttem, és a puska a kezemben volt hajnalig. A rettegés hetei. Az elkövetkező hetek maga volt a pokol. Minden éjjel hallottam a vonyítást, hol távolról, hol ijesztően közelről. A jószágaink egyre nyugtalanabbak lettek. A tehenek sokszor nem adtak tejet reggel, a tyúkok nem tojtak. Egyik reggel pedig a kecskéink közül az egyiket széttépve találtam a karám mellett. A nyomok a nádas felé vezettek. Emberi és állati keveréke, ahogy korábban. Marika szeme alatt sötét karikák jelentek meg, a gyerekek is félni kezdtek. Éreztem, hogy ez így nem mehet sokáig. A végső éjszaka. Február végén teli holdkor jött el a tetőpont. Az éjjel különösen csendes volt, mintha a szél is elállt volna. A kutya nyuszített,
A jószágok idegesen toporogtak. Aztán hirtelen hatalmas csörömpölés hallatszott az istállóból, és kétségbe esett bőgés. A puska a kezemben, rohantam ki a hidegbe. És akkor megláttam. Az istálló előtt állt teljes, valódi alakjában. Fél ember, fél farkas. A teste izmos, szőrzete fekete, a szeme sárga. A pofájáról friss vér csillogott és morgott rám. Félelem megbénított, de végül felemeltem a puskát, és meghúztam a ravaszt. A lövés dörrent. A lény felüvöltött, majd a nádas felé rohant, vércsíkot hagyva maga után. Aznap éjjel nem jött vissza. Másnap reggel a hóban még látszottak a nyomai. Aztán eltűntek a csatorna jegén túl. Soha többé nem láttam. Pár héttel később eladtuk a tanyát, és beköltöztünk Püspökladányba. A gyerekeim sosem tudták meg miért. 15 év telt el, de ha teli holdkor kimegyek az udvarra, néha még most is esküszöm, hallom a nádat.